Jó. Amúgy apukámnak most lenne a születésnapja. Tehát a névnapon, meg neki a születésnapja, szinte majdnem egy napon, és akkor Andrásnak, akkor nekem meg a születésnapja. Mondta, és amikor neki mindig, hogy na, megkap egy életre a születésnapja. Vagyis a névnapja játékot. Na gyere, drágám. Gyere. Én kezdet az nem baj, majd utána az adót. Nem esenő virág, azt ő is hozott el. 13 év után is szeretlek. Telik én a névnapjára. 13 év után is szeretlek, mert a szíved már örökre az enyém. Régóta tündérrózsának nevezlek, hisz a szépséged veled együtt enyém, nem csak a térmet, egyek vagyunk már, télen, nyáron, tavasszal, őszidőben, ha havazik vagy kivirul a határ, vagy mikor a fénylő nap lemenőben szólja, szerte a virág, világba aranyolna kincseit, én akkor is szeretlek hűséges szívemmel, és odaadom. Névnapodon tündérrózsán kívánom, hogy a mi szerelmünk soha nem újjon, maradjon örökké, mint egy szép álom. És természetesen sokáig körünkbe, és természetesen velem együtt is még nagyon sokáig. Tudod, hogy ezt ott tudják. Na, van egy, a regényben szokott mindig lenni.